rendet, mert akkor megnézzük először ezt a közti kiállítást, és utána fogunk levenni, és akkor fogok az Erdőseni házról beszélni, a helytörténeti gyűjteményről, a néprajzi gyűjteményről és a Merzsenbocsáról. Jó? Tehát azért jöttetek a Magyar Kultúra Napjához kötve ezt a dátumot, azt a kiállítást, amit minden évben megrendezünk a Magyar Kultúra Napja tiszteletére, azt itt együtt megrendezünk. Ez a kiállítás, ez vasárnap nyílt, tehát nagyon friss, és a kerületben élő összes művésznek lehetősége van egy évben egyszer beadni ide maximum 3 alkotást. Szobrászok, festők, képzőművészek, fotoművészek, iparművészek, bárki adhat be. Kerületben rengeteg művész lakik, 80 fő, ami tényleg nagyon soknak számít. Valószínűleg azért, mert ez egy kertváros, és jól érzik itt magukat, jó a levegő és csend van. Idén 34 művész adott alkotásokat. Ebből nagyon nehéz megrendezni egy kiállítást, mert ahány művész, annyi gondolat, annyi technika. Itt, ha körbenéztek, akkor lehet is látni, hogy a legkülönbözőbb felfogású művek szerepelnek itt. Elég nehéz egy ilyen kiállítást megrendezni, úgy egymás mellé rakni, hogy az élet jól is nézzen ki. Leüssék egymást a művek színben, stílusban, stb. A galériában, vagy a Szépművészeti Múzeumban valaki látott már kiállítást? Ha netán modern kiállítás, akkor sokszor az ember azzal szembesül, hogy nem érti, hogy mi ez, mi. Sokszor a címe is az, hogy cím nélkül, mert a művész se tudta igazán megmondani, hogy tulajdonképpen miről szól a kép. Én azt gondolom, hogy egy modern kiállítást úgy kell megnézni, vagy bármilyen kiállítást, hogy amelyik kép megfog, amikor érzel valamit, hogy ez a kép ezt téged érdekel, akkor ott érdemes megállni és érdemes elgondolkodni. De hogyha valahol van 180 kép, akkor nyilván egy csomó kép előtt az ember csak úgy elmegérítőlegesen, mert valamiért nem vonzza. Ha egy kép vonzott, vagy oda vonz magához, akkor már érdemes azon elgondolkodni, hogy mi az, amit ott látsz, és mi az, ami neked szól ebből, akár hangulatban, akár színekben. A modern művészet általában nem arról szól, hogy oda kell menni és meg kell konkrétan mondani, hogy mi. Mert általában a művész tudja csak. Ugyanúgy, amikor egy tévén nem nagyon elemeztek verset, aztán magyar órán, de nagyon sokszor főztetek nem ezt a kérdést, és mire gondolt a költő, amikor ezt írta? Ki tudja, hogy mire gondolt a költő? De egyrészt már általában régen írta, mert nem él. Tőle kéne megkérdezni. Ugyanígy, ha ott például látok egy Bannó Zoltán által festett kép, nagyon szép olajfestmények, mint például itt láttok egy olajfestményt. Ez azt jelenti, lealkoznak egy vásznat, és utána olajjal festik meg. Az olajfestik az egy olyan érdekes dolog, hogy nagyon lassan szárad, bármikor lehet folytatni. Tehát megfestette, valami nem tetszett neki, sok művész úgy is dolgozik, hogy átfesti, mert valami egy kép nem tetszett. Tehát ott van egy ilyen negatív, hogy annyit olajt megnézed, akkor itt a papír felülete, beleváltál, ott van egy kis vája, utána megjön a papír felülete. A magas nyomás az, amikor a papír... Ez nem jelentesebb van, de azt mondjuk, hogy itt kettő a kicsit. Thank you.
tetszik, az lát benne fantáziát, belelát mindenféle dolgot, amit esetleg a művész közvetíteni szeretne. Itt egy teljesen más, egy klasszikus technika, részkarc. A részkarc az egy nagyon nagy szabadulást igénylő grafikai sokszorosító eljárás. Képzeljétek el egy, tehát egyrészt van magas nyomás és van mély nyomás. Képzeljétek el egy linoleumlapot, akár amin jártok az iskolában, hogyha azt egy bizonyos szerszámmal kiváljod, gyakorlott keletkezik egy negatív rajz. Azt befestékezik, rátesznek egy papírt, átnyomják egy présen, és akkor ott, ahol festék érte a linoleum felületét, ott színes lesz, de magában a vájadban fehér lesz. Ugye, mert ott nem érte festék. Ez a magas nyomás, amikor a felületen lévő festék nyomódik át a papírra. A részkarc, az ennek pont az ellentéte, van egy részlemez, abban egy speciális tűvel belekarcolják a rajzot, ami szintén egy negatív, mert belekarcolja a lapot. Befestékezi alaposan, úgy, hogy ezekbe a járatokba is festék kerül, de a tetejéről, a lapról magáról a festéket letörli. Ráhelyez egy lapot, egy présen átnyomja, és az a festék ütközik ki a lapon, ami a mélységekben, tehát a vájadba benne van a festék. Az egy nagyon erős nyomásnak kell, hogy ki legyen téve. Ez a részkarc. Ez az. Tehát ezt nagyon apró, finom vonalak jellemzik. Közelebbről megnézik, mert akkor tele van apró, finom vonalakkal. Ez például egy egészen másfajta eljárásra készül, ezt megcsinálják általában magyarból, hogy azt lehet formálni, ezzel már nincs mit csinálni, ez már egy ötvény. Ezt már csak fényesíteni lehet, meg cizellálni lehet, megcsinálják magyarból. Arról nyomnak, arról öntenek egy gipszmásolatot. Pozitívok készülnek egy ilyen alakról, és a végül egy formába beleöntik a fölforrósított bronzot, és abból lesz a szobor, utána azt meg kell cizellálni, és meg kell szépen a felületét kezdeni.